Az író fontos megjegyzéseit csak akkor olvassa el ezt a könyvet, ha ennek az oldalnak a tartalmával egyetért. Elnézést és megértést kérek minden olvasómtól. A könyvben elég gyakran előforduló erősebb kifejezésekért. Megfogadtam, ha már egyszer megírom ezt a könyvet, akkor itt nem köntörfalazok, nem válogatom a szalonképes kifejezéseket. Mindent a hétköznapi nevén fogok nevezni. Természetesen maradok a jó ízlés határain belül. E könyvben leírt történetek nem minden esetben időrendi sorrendben játszódnak. Tévedés ne essék. Ez nem pornográf könyv. Felhívom a szíves figyelmét, hogy az írót és a történet főszereplőjét ne próbálja meg azonosítani egymással, mert hamis vágányra vezeti magát azzal. Egyszerűen csak dőljön hátra és olvassa. Ehhez kívánok nagyon jó szórakozást. Az író, Bíró Zoltán. Bíró Zoltán előszava ehhez a könyvéhez. A könyv főszereplőjének szavait idézem. Bevallom őszintén, soha nem akartam ilyen könyvet írni, főleg nem így, egyes szám első személyben. A sajátos környezet, amelyben születtem, éltem, az események és furcsa emberek kavalkádja kitűnő lehetőséget kínál legényemhez, én most élek-e lehetőséggel. Bizonyos vagyok benne, hogy csak az ilyen nyitott. Egyetlen meghatározó társadalmi osztályhoz sem sorolható, úgynevezett, bohém, ember mint én, vagyok képes az élet valamennyi szintjéről felemelkedni és emelt fővel elmesélni egy ilyen érdekes élet történetét. Ahogy életem a dereka felé jár, egyre inkább érzem, hogy egy köddé vált korszak alakjai jelet akarnak kapni rólam. Mivel az idő sürget, mert lassan már csak én maradok egyedül a családból, aki számot tud adni rólam. Amikor édesanyjámnak elmondtam, hogy meleg vagyok, mindketten úgy éreztük magunkat, mintha ránk dőlt volna a ház. Nem, ez nem lehet igaz. Hajtogatta magában édesanyám, velünk ez nem történhet meg. Különben is, még olyan fiatal voltam, nem is volt még kellő szexuális tapasztalatom. És abban reménykedtünk, hogy az ilyen ifjúkori tévejgések idővel el fognak majd múlni. Tehetetlennek éreztem magam, amiért a sors ezt a kegyetlen tréfát űzi velem. Mindenkit boldogtalanná tettem körülöttem. Anyám próbálta úgy megmagyarázni önmagának, hogy biztosan rossz társaságba keveredett a fia, kíváncsi és vigyázatlan volt, vagy akár az is lehet, hogy csak elcsábították. Állandóan gyötörte magát. Mit rontottak el, milyen hibákat követtek el a nevelésemben. A fiát eleinte hirtelen olyan furcsán idegennek érezte. Viszonygással gondolt arra, kikkel és milyen körökben foroghatott. Újra meg újra rátört a szégyen, a rettegés, mit fognak szólni a rokonaink, a barátaink, kollégái, ismerősei. Elviselhetetlen volt számára az a gondolat,
hogy a fiát, akire mindig olyan büszke volt, meg fogják vetni az emberek, esetleg bántani fogják. Egyáltalán milyen élet vár így rá? Összeomlott minden terve, elképzelése a jövőmet illetően. Neki így soha nem lesz unokája, nem lesz rendes családja. A régi elképzelései helyén űrtátongott. Bele sem mert gondolni, hogy ezután hogyan fog alakulni az életünk. Éjjel-nappal emésztette magát, és nem volt senki, akivel megbeszélhette volna. Félt attól, ha bárkit beavat a titokba, akkor azzal ő maga teszi végérvényesen fel az írapontot. Úgy volt vele, hogy amíg nem tudja senki, addig minden megváltozhat. De ha elterjed a hír, akkor rajtam lesz a bélyeg, másképpen fognak rám nézni, akkor már nem lesz visszaút. Egyébként sem lett volna képes elviselni az ismerősök undorodó, szánakozó tekintetét. Hiába olyan magas az egész világon a melegek aránya. Mégis az átlagemberek nagy része alig tud valamit, vagy semmit sem a melegekről, és el sem tudja képzelni, hogy az ő életében ez a kérdés valaha szerepet játszhasson. A problémát súlyosbítja, hogy az érintettek nem dönthetik el maguk, akarnak-e ehhez a sokak által elítélt kisebbséghez tartozni. A melegek kényszerűen rejtőzködnek, mert félnek a környezetük reakciójától. A rejtőzködés náluk súlyos belső, szinte alig elviselhető feszültséggel jár. Amíg a bujkálás általános, addig a szülőket villámcsapásként éri a hír, állandóan muszáj titkolózni, hogy a világ ne ítélje el őket. És ezzel a kör bezárul. Sokan el sem tudják képzelni, mekkora nyomás nehezedik a szülőkre. Addig nincs is nagy baj, amíg más családról kell véleményt alkotni, de mikor a saját gyerek kerül ilyen helyzetbe, az egészen más. Miért pont ő? Mással történhet ilyen, de velünk. Mikor mi mindent megtettünk a gyerek egészséges fejlődése érdekében. Vagy talán mégsem. Mi lesz vele így? A külvilág pedig úgy tesz, mintha melegek egész egyszerűen nem is léteznének. A tankönyvekben nem fordulnak elő, az iskolában meg sem említik őket, a sajtó is csak a szenzációt hajtja. A homoszexualitással kapcsolatban rengeteg előítélet, tévhit terjedt el, az agyonhallgatás következtében pedig hiányoznak azok a tapasztalatok, amik a tévhiteket korrigálni tudnák. Ezt a könyvemet elsősorban a gyakorló szülőknek szeretném ajánlani, valamint a szenvedő alanyoknak, segíteni szeretnék vele az elfogadásban. Megadni azokat az ismereteket, amik szükségesek ahhoz, hogy mindenki kellő alaptudással tárgyilagosabban tudjon viszonyulni ehhez a társadalmi jelenséghez. Megpróbálom végig gondolni a téves képzeteket, előítéleteket és magyarázatot keresni azokra. Mi az oka a makacs fennmaradásuknak?
Mi az, amit az emberek különösen nehezen tudnak elfogadni, és mi lehet ennek a pszichológiai háttere? Szeretném megmutatni, hogy van kiút. Hogy az összeomlott jövőkép helyén fel lehet építeni egy másikat, egy olyat, ami a gyerek valóságának megfelel, és amivel a család is együtt tud élni. Mert a szülő tehetetlensége csak látszólagos. Igaz, gyermeke szexuális irányultságára nem tudnak hatást gyakorolni, de nagy tétje van annak, hogy milyen módon tudják feldolgozni a helyzetet. Komoly mértékben csökkentheti, vagy akár növelheti a gyermekre nehezedő terheket, hozzásegítheti, vagy gátolhatja, hogy önmagával megbékélve, harmonikus életet éljen, és nem utolsó sorban ettől függ, hogy hogyan alakul a további kapcsolata a külvilággal. Bár a szülők az elsődleges címzettek, a könyv nem csak nekik szól, hanem mindenkinek, akiknek a családjában, környezetében melegek vannak. És ezért szeretne róluk többet tudni. Vagyis valójában mindenkinek szól, hiszen nincsenek mi és ők, bárkivel bármikor előfordulhat, hogy gyerekéről, unokájáról, barátjáról vagy annak gyerekéről kiderül, hogy meleg. Nem élhetünk két elkülönült világban, egy azon családban, a baráti körben, szexuális irányultságunktól függetlenül. Egyszerűen mind összetartozunk. Érdemes egymást jobban megismernünk, és elfogadnunk mindenkit úgy, és olyannak, amilyen. Szakszerű információkat ad ez a könyv egyfelől. De másfelől igaz emberi segítséget, vigaszt, támogatást, magyarázatot, tanácsot. Sok esetet idézek fel benne, szépet is, csúnyát is, amiből tanulhat mindenki. A környezet abban nem hibás, hogy a gyerek meleg, mert arról a szülő nem tehet. De arról tehet, ha a gyerekét elmarja magától, ha megkeseríti az életét, ha elveszi mögüle a családi háttér biztos támfalát. Olykor jeleznie is kell, hogy az ő szeretetébe még ez is belefér, hogy a gyerek megmerjen nyílni, hogy ne féljen a következménytől. A szerző Bíró Zoltán. Motto. Voltam már vesztes, de legyőzött sohasem. Akartak már a becsületembe tiporni, próbáltak már megalázni, volt, hogy sikerült is. Voltam én már lent, sőt még lejjebb is. Tiportak a szívembe, gázoltak a lelkembe, nem szégyellem kimondani. Volt, hogy majdnem ordítottam a fájdalmaktól, a vágyaktól, a tehetetlenségtől, a haragtól, dühtől. Volt, hogy sírtam. Volt, mikor úgy éreztem és gondoltam, hogy nem tudok fölállni és lent maradok, de mindig sikerült erőt merítenem még a legkilátástalanabb helyzetekből is, és mindig felálltam. Felállok és mindig fel is fogok. Te se add fel soha. Mesélek, és te hallgatsz. Boldogan. Mert ez a mese csodálatos. Mert ez a mese igaz.
mert ez a mese kettőnké. Mert ebben a mesében mindent megtalálsz. Mindent, még azokat is, amiket szavakkal nem mondunk el. Mindent, ami a szavakon túl van. És te hallod ezt a mesét. A legszebbet, amit a lelkemmel mesélek, amit a szemeiddel hallgatsz, kettőnk csendjében. Ez a történet elkezdődött 1953-ban. Amikor a szüleim egymásra találtak, apám nem ugyanazt a nevet viselte, mint én, az ő neve Szigeti Gyula. Korábban élt egy távoli rokonunk Kanadában, akit dr. Szigeti Zoltánnak hívtak. Apámnak nagyon tetszett ez a név. Különösen imponált neki a doktor előtag. Azt gondolta, milyen jól venné ki magát, ha majd én is doktor lennék valamikor. Ezért lettem én Zoltán és nem pedig Gyula. Anyámat Szigetiné Szabó Katalinnak hívják. Mindketten a tűzoltóságnál dolgoztak Budapesten, ott ismerkedtek meg egymással 1953 nyarán. A születésem körülményei, hogy milyen gondolatok és események játszódtak le szüleim fejében, mielőtt én világra jöttem, azokat csak szüleim későbbi elbeszéléseikből ismerhettem meg. Többnyire minden úgy történt, ahogy leírom. Életet nyertem, Budapesten 1957. Június 10, éjfél után 2 órakor, mint egy fiúgyermek, aki a Zoltán nevet kaptam. Én voltam az első gyermekük. Minden vágyuk az volt, hogy lányuk szülessen. Abban az időben még nem álltak rendelkezésre olyan eszközök, amivel meg tudták állapítani, hogy fiú vagy lány magzat fejlődik az anya méhében. Így aztán a szülés pillanatában derült ki, hogy fiú lettem. Azt nem mondom, hogy nagyon elkeseredtek, de egy kicsit csalódtak a természet csodájában. A dolog érdekességéhez még hozzátartozik az, hogy velem egy időben egy másik családnak is született gyermeke. Ott kislány lett, hiszen ők meg fiút vártak. Megfordult mind a 4 szülő fejében, hogy mi lenne, ha elcserélnének bennünket. Úgy gondolták, hogy ezzel mind a 2 család vágya megoldódna. Aztán mire erre sor kerülhetett volna, valaki mégiscsak meggondolta magát, és ez a csere így nem történt meg. Az élet az már csak ilyen. Nekünk gyerekeknek természetesen, akkor még teljesen mindegy volt, hogy melyik családban növünk fel. A becsvágy, ennyüzsgő baktérium kultúrájának közegében világra jönni, hatásai között felnevelkedni. Különleges sorsot jelentett számomra. Többek között azért, mert felfokozott érzékenységgel, talán nem feltétlenül, rossz értelemben vehető, tehetséggel születtem. Kimeríthetetlen, koraérett kíváncsiság égett bennem a rám nehezedő, környezeti tényezők megértése miatt. A saját legkorábbi eszmélésemre emlékezve tudom, milyen éles, fotografikus szeme van a figyelő kicsinyeknek, még ha néha sok minden össze is zavarja, vagy nyugtalanítja őket. A tankönyvekben nem fordulnak elő, az iskolában meg sem említik őket, a sajtó is csak a szenzációt hajtja. A homoszexualitással kapcsolatban rengeteg előítélet, tévhit terjedt el. Az agyonhallgatás következtében pedig hiányoznak azok a tapasztalatok, amik a tévhiteket korrigálni tudnák. Ezt a könyvemet elsősorban a gyakorló szülőknek szeretném ajánlani. Valamint a szenvedő alanyoknak segíteni szeretnék vele az elfogadásban.
megadni azokat az ismereteket, amik szükségesek ahhoz, hogy mindenki kellő alaptudással tárgyilagosabban tudjon viszonyulni ehhez a társadalmi jelenséghez. Megpróbálom végig gondolni a téves képzeteket, előítéleteket, és magyarázatot keresni azokra, mi az oka a makacs fennmaradásuknak. Mi az, amit az emberek különösen nehezen tudnak elfogadni, és mi lehet ennek a pszichológiai háttere? Szeretném megmutatni, hogy van kiút, hogy az összeomlott jövőkép helyén fel lehet építeni egy másikat, egy olyat, ami a gyerek valóságának megfelel, és amivel a család is együtt tud élni. Mert a szülő tehetetlensége csak látszólagos. Igaz, gyermeke szexuális irányultságára nem tudnak hatást gyakorolni, de nagy tétje van annak, hogy milyen módon tudják feldolgozni a helyzetet. Komoly mértékben csökkentheti, vagy akár növelheti a gyermekre nehezedő terheket, hozzásegítheti, vagy gátolhatja, hogy önmagával megbékélve harmonikus életet éljen, és nem utolsó sorban ettől függ, hogy hogyan alakul a további kapcsolata. Bár a szülők az elsődleges címzettek, a könyv nem csak nekik szól, hanem mindenkinek, akiknek a családjában, környezetében melegek vannak, és ezért szeretne róluk többet tudni. Vagyis valójában mindenkinek szól, hiszen nincsenek mi és ők. Bárkivel bármikor előfordulhat, hogy gyerekéről, unokájáról, barátjáról vagy annak gyerekéről kiderül, hogy meleg. Nem élhetünk két elkülönült világban, a családban, a baráti körben. Szexuális irányultságunktól függetlenül mind összetartozunk. Érdemes egymást megismernünk, és elfogadnunk mindenkit úgy, és olyannak, amilyen. Szakszerű információkat ad ez a könyv egyfelől. De másfelől igaz emberi segítséget, vigaszt, támogatást, magyarázatot, tanácsot. Sok esetet idézek fel benne, szépet is, csúnyát is, amiből tanulhat mindenki. A környezet abban nem hibás, hogy a gyerek meleg, mert arról a szülő nem tehet. A gyanútlanul megnyilatkozó felnőttek közül kevesen sejtik, hogy állandóan a bíráik előtt állnak. Kritikus szemek mérlegelik magatartásukat. Szüleim kénytelenek voltak beletörődni abba, hogy a leány helyett fiú lettem. Az ezt követő években szüleim megpróbálták a vágyaikat oly módon kielégíteni, hogy engem mint fiúgyermeket leányként neveltek. Ez sok mindenben megnyilvánult. Gyönyörű szép kislányruhákban járattak. Megnövesztették a hajamat szép hosszúra, és a szokásos fiújátékok helyett mindig babákat kaptam ajándékba. Elneveztek Katinak, a kis ágyat. A nagyapámtól kaptam, ő készítette saját kezüleg. Ekkor még az életről semmit nem tudtam, csak figyeltem a körülöttem zajló történéseket. Itt 4 éves voltam, folytatódott az életem, mint Katalinén, akkor valószínű, hogy ezt mind természetesnek tartottam, hiszen egy kisgyerek még abban az időben nincs tisztában azzal, hogy mit is jelent fiúnak vagy lánynak lenni. Fel sem merült a gondolat bennem, hogy valami nem úgy zajlik körülöttem, mint ahogy az természetes lenne. Az öltöztetés és a különös bánásmód mellett. Elneveztek Katalinnak. Itt zárójelben jegyzem meg, hogy ez a név még a mai napig is kísért engem. Hol így, hol úgy. Ha már egyszer a sors úgy hozta, hogy hozzákezdtem a múltamban vájkálni,
Amikor rétegeket tárok fel az örökre elsüllyedt időszakokból, akkor reflektorfénybe kerülnek azok a dolgok, amelyek megszépítették és beárnyékolták az eddigi életemet. Lehetőség szerint. Nem takargatok semmit. A könyvem szereplőinek egy része már nem él. Legfeljebb idősebb emberek emlékeznek rájuk. Nem óhajtok közülük senkivel konfliktusba keveredni. Éppen ezért. Nem csak különféle botrányokról akarok írni, hanem arról, ahogy én gyerekszemmel és később felnőttként láttam és megismertem ezt a világot. A szívem és a képzeletem mélyén színes filmeket őrzök róluk. Szüleim úgy döntöttek, hogy elköltöznek. A nagymamám házában laktunk egy darabig, és később béreltek egy lakást egy idegen családtól. Megszületett Jánoska, 4 éves voltam, amikor megszületett a testvérem. Szüleimnek ekkor még volt halvány reményük arra, hogy amit a sors korábban elvett tőlük, talán most megkapják. Várták is nagyon a szülés pillanatát, de sajnos nem úgy történt, ahogy ők szerették volna. Most is fiúgyermekük született. Talán ők ketten erre voltak bekódolva. A János nevet kapta. Én örültem nagyon a kis testvér érkezésének, mert nagyon sokat játszottam vele. Szüleim őt nem úgy nevelték, mint engem, teljes mértékben a nemének megfelelő neveltetést kapott. Sokszor irigy volt rám, hogy én milyen szép kislány vagyok. Pedig ha tudta volna az igazságot, nulla, de hát ez így volt gömbölyű. Hiszen még én magam sem voltam tisztában semmivel, ami a nemi identitásomat illeti. Soha nem került rá sor, hogy előtte le kellett volna vetkőznöm. Nagyon jól el voltunk így ebben a szituációban. Testvérem Jánoska később, amikor kicsit már felcseperedett, nagyon büszke volt rá, hogy neki van egy nővére, én pedig arra, hogy van egy kisöcsém. Nagyon sokat rosszalkodtunk együtt. Szerettük egymást, de néha, mint más testvéreknél is, hogy összevesztünk valamin. De komolyabb verekedésre nem emlékszem. Többször előfordult, hogy nekem kellett őt megvédeni, amikor valaki bántani akarta. Ha szomorú voltam, vigasztalt, és én viszont őt. Együtt örültünk mindennek, amit szüleinktől kaptunk. Jó testvérekhez illően mindent megosztunk egymással. Ha csak egy szelet csokoládét is, de azt is megfeleztük. A Huncut Kati 6 éves koromban már tisztában voltam azzal, hogy vannak fiúk és lányok. Különösképpen apám vágya mindig is az volt, hogy milyen jó lenne, ha egy gyönyörű szőke kislánnyal áldotta volna meg őket a sors. Ezért anyámmal erről nagyon sokat beszélgettek. És anyám végül engedett apám kérésének, és befestette a hajamat szőkére. Mint a későbbiekben látni fogják, majd a hajfestés többször is életem részévé vált. Mindig az éppen szükséges körülményekhez képest. Amikor játszottam a szomszéd gyerekekkel, már jól tudtam, hogy én igazából fiú vagyok. Addigra annyira megszoktam már a lányruhákat, hogy nem zavartattam magam. Teljesen természetesen viselkedtem más gyerekek társaságában is. Azok meg úgy kezeltek engem, mint bármelyik leánytársukat. Ebben a korban a gyerekek még a külsőről ítélik meg egymást. Én is benne voltam mindenféle játékban, mint például papás-mamás, doktorbeteg és a többi. Gyönyörű kislány voltam apám szemefénye. Úgy vigyáztak rám, mint valami igazi kincsre. Azért is, mert akkor még úgy gondolták, hogy ez mindig így fog maradni. Ezután valóban egy nagyon aranyos, kezelhető huncut kislánnyá alakultam.
A fiúk már akkor is udvaroltak nekem. Majdnem minden játékban én voltam a középpontban. A többi kislány pedig irigykedve nézte, hogy a fiúk mind körülöttem ugráltak. Mi tagadás, ez nekem akkor nagyon tetszett és legyezgette a hiúságomat. Ez egyre jobban erősítette bennem a leány mi voltomat. Az egészben a legszebb az volt, hogy születésem óta senki nem tudta a környezetemben, sem az ismerősök, sem a barátok, sem a rokonok és a gyerekek szülei sem, hogy én valójában fiú vagyok. Levetkőzni nem kellett sehol. Ezért senki nem láthatta az igazságot, kivételt képezett ez alól, amikor szüleimnek orvoshoz kellett vinni valamiért, ott nem lehetett nem megmutatni, mi a valóság. A kis huncut Katiá Szőke Kati anyuék mindent megadtak nekem, ami erejükből kitelt. Nagyon sok boldogságot és örömet jelentettem a számukra. Nem minden kislány nőhet fel egy ilyen csodálatosan szép szobában. Nagyon jól éreztem magam itt, még amikor már felnőtt lettem, akkor is vissza-vissza jártam. És mindig emlékeztem a csodálatos Szőke Katira és a szép kislány éveimre. Én a kis Szőke Kati, még néhány közös családi program iskola kezdés előtt a szüleim ekkor már nagyon jól tudták, hogy az ő kis játékuk nem tarthat sokáig. Ezért az iskola kezdésig minden időt megpróbáltak hasznosan kihasználni. Főleg anyukám, mert ugye apu elég sokat dolgozott, és anyu volt az, aki több időt tudott nekem szentelni. Igyekezett minél több programot kitalálni, amiben még együtt lehetett a Szőke kislányával. Nagyon sokat jártunk sétálni, elvitt minden olyan helyre, amit meg akart nekem mutatni, és természetesen saját magának is. Meg akarta mutatni még utoljára az embereknek, hogy neki milyen szép kislánya van. Még a Balatonhoz is elvittek nyaralni. Egy pár nap után apunak vissza kellett utaznia Budapestre, és ezért anyuval maradtunk ketten, de így is nagyon jól éreztük magunkat. Sokat játszottunk, napoztunk és fürödtünk. De ez már nem volt olyan, mint az eddigiek, mert a szüleim lelkiekben felkészültek arra, hogy hamarosan kislányuknak fiúvá kell alakulni az iskola kezdés miatt. Ezért anyuval volt egy jó pár nagyon rossz napunk. Sírtunk mind a ketten. A szép hosszú szőke hajamat le kellett vágni, és átfestette barna színűre. Ettől függetlenül utoljára még felvehettem a szép strandi szoknyámat. Ezen kívül elmentünk még az állatkertbe és a vidámparkba is. A kis balerinakat, itt amikor már levágták a hajam, egy utolsó nyaralás anyuval a Balatonnál. Első osztály kezdete családommal költöztünk. Egy kis falu a Bakonyban. Nem tudtam neki örülni, nem láttam meg benne a szépet. Csak a rosszat. A baj akkor kezdődött, amikor iskolába kellett mennem. Ekkor 7 éves voltam. Iszonyatos nagy változás következett be az életemben. Levágták a hajam rövidre, a szép ruháimat. Fiús ruhák váltották fel. Ekkor kerültem első osztályba. Na ekkor történt az, amikor elég hosszú ideig nem tudtam mit kezdeni magammal. Nem tudtam, hogyan viselkedjek helyesen. Szüleim sem voltak boldogok ettől, de sajnos ezt meg kellett, hogy tegyék, mert a körülmények ezt kívánták el tőlük. Mégsem mehettem iskolába fiú létemre szoknyában, pedig én legszívesebben. Azt tettem volna,